as advisors. AC Bhakti Vedanta Swami Prabhupada ki jai. Raj Granth Srimad Bhagavatam ki jai. Sri Harinam Sankirtan ki jai. Nithai Gaura Puriman. Glories to the Assembly Glories to the Assembly Glories. All glories to Sri Guru and Sri Guru. One person with many forms. The position of the translator is an eternal position. And very few aspire for it, but some get it anyway. It's the kind of thing where if you fail at everything else, you can translate. It's a punishment type of service. Because nobody, although you do all the work, you get none of the credit. I can sit here and sing some sounds, and he gives the class. So, Srimad Bhagavatam, Canto 1, Chapter 17, Text number how do you say it? Eight? Eight. Not 8, but 8. Srimad Bhagavatam első könyvének 17. fejezetének a 7. versét olvassuk. Purports are getting very small. Nagyon rövid lesz a magyarázat. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Tvam nirmala dvara. Tvam nirmala
Ladies. Translation purport is the one grace you see Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Samaraj Parikshit is speaking. Then he asked the bull, "Oh, who are you? Are you a bull as light as the lotus flower? Or you some demigod? You have lost 3 of your legs, now moving on only one. Are you some demigod causing us grief in the form of a bull?" Srila Prabhupád fordítása és magyarázata. Pariksit Maharaj ezután Bikát kérdezte. Ó, ki vagy te? Bika vagy? Oly fehér, mint egy fehér lótusz, vagy talán félisten? Elvesztetted 3 lábadat, és most csak egynél jársz. Félisten vagy, aki egy bika alakjában okoznak szomorúságot? Purport, 3-line purport. At least up to the time of Maharaj Pariksit, no one could imagine the wretched conditions of the cow and the bull. Maharaj Pariksit therefore was astonished to see such a horrible scene. He inquired whether the bull was not a demigod assuming such a wretched condition to indicate the future of the cow and the bull. Magyarázat 3-soros. Pariksit Maharaj idejéig senki sem tudta elképzelni, milyen gyötrelmek várnak a bikára és a tenyére. Pariksit Maharaj éppen ezért nagyon megdöbbent, amikor a szörnyű látvány szenvedélyt állult. Megkérdezte a bikát, vajon egy félistene, aki azért jelen meg ilyen gyötrelmes állapotban, hogy előre megjósolja a tehén és a bika jövőjét. Om Agyam Timiranyasya Vinajana Shakaya Chakshurumidanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manupishtam Sapitam Yena Bhutale Swayaruva Kadamayan Dadati Svapadantikam Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So after chastising Kali, now he's turning to speak to the bull. Pariksit Maharaj miután szívta Kalit, ezután a bikához fordul. He's astonished to see the scene. Nagyon megdöbbenően látja ezt a helyzetet. How is it possible that such a beautiful bull has lost 3 legs, is in grief, moving on one leg? Hogyan lehetséges az, hogy egy ilyen gyönyörű bika elvesztette a 3 lábát, és most egy lábon jár? He's questioning the whole scene. Az egész látvány neki kérdés. In other words, he can't believe his eyes. Másképpen nem hisz a személynek. Too much beyond what was normally the way to treat cows and bulls. Túlságosan túl van azon, mint ahogy általánosságban kezelik a teheneket és a bikát. So is this some stage act that a demigod is playing?
hogy ez valami színdarab, amit a félistenek játszanak. That doesn't fit into any experience he's had previously. Semmiféle korábbi tapasztalatában nem fér be. And so now, the question is, maybe this is just what is about to happen, or what is about to come in the future. És akkor végül úgy gondolja, hogy ezt a kérdést teszik fel, hogy lehet, hogy ez csak valami, ami majd jövőben fog megtörténni. And Srila Prabhupada explains deeper the words of Maharaj Parikshit. Srila Prabhupada mélyebben elmagyarázza Parikshit Maharajnak a szavait. If you're a devotee, someone like on the level of Prabhupada, can understand beyond the words itself what are the deeper meanings of the words. Egy olyan bakta, mint Srila Prabhupada képes megérteni a szavak mögötti jelentést. In other words, is this some kind of prophecy? Ezt úgy is mondhatjuk, mint egyféle jövendőlés. And actually the answer is yes, it is. A válaszom pedig az, hogy igen, ez az. Kali Yuga has begun. Kali Yuga már elkezdődött. This is considered to be the winter of all the ages. Ez a tél minden korszakban. Winter time is not considered to be the most happy time of the year. A tél az nem számít a legboldogabb időszaknak az évben. At least life slows down a lot. Lelassul benne az élet. People take more care of their possessions and of their bodily needs. Az emberek jobban foglalkoznak a dolgaikkal és a testi szükségleteikkel. Travel slows down. Lelassul az utazás. And it's a kind of, some people really like the winters. Those are the lazy people. Van pár ember, aki tényleg szereti a teret, ők a lusták. Not necessarily, but anyway. Nem feltétlenül, de lehet. Those who like to read find more reading time in the winter. Legalábbis azok, akik szeretnek olvasgatni a télen. Summertime keeps you, spring, fall keeps you very active. A nyár az aktívan tart, és az ősz az is így még aktívan tart. This age is considered not to be a very desirable age. De ez a korszak nem számít nagyon kedvezően. At least by people who are seeking the goal of life. Legalább azoknak a nyákoroknak, akik Isten keresik. Manda sumanta matayo manivami upajata. And in this age, people don't have any good qualities. Ebben a korban az embereknek nincsenek jó tulajdonságai. Bhagavatam people says people are quarrelsome, lazy, unlucky, misguided, and they're always disturbed. A Bhagavatam azt mondja, hogy ebben a korban az emberek vitatkoznak, elégedetlenek, szerencsétlenek, és nincsenek jó tulajdonságai. They take a religion to be irreligion. Your religion they see as simply some creation of somebody. A vallástalanságnak fogadják el, úgy látják az igazi vallás, mint hogy ezt csak valaki létrehozta. And they accept their religion as religion. És a vallástalanságot pedig vallásnak fogadják el. If you do a little survey, you find there are, at least in the world, hundreds and hundreds of different kinds of registered religions. Hogyha csináltak egy kis kutatást, fogjátok látni, hogy a világban sok-sok száz ilyen regisztrált vallás létezik. Someone comes up with some idea, has a dream that he's an incarnation. Valaki rájön álmában, hogy egy inkarnáció. And registers as a religion. És akkor így bejegyzi a vallását. And teaches some concoction. És akkor így tanítanak meg fogosságot. Usually, just like in America in 1986, they did a survey. Amerikában csináltak 1986-ban egy ilyen kutatást, felmérést. And found that there were 200, at least not 200, so 2,000 persons claiming to be Jesus Christ. 2000 ember találtak, aki azt mondta magáról, hogy ő Jézus Krisztus. Only 2,000. This in America. Legalábbis Amerikában. I actually met one of these incarnations. És akkor kérdezték az egyik inkarnációt. He came to Uganda. Találkozottam velük, eljött úgy mindenhol. I
And we tried to give him some service, but he said he was God, so he wanted worship instead of service. Akartam neki adni egy szolgálatot, azt mondta, hogy ő Isten, inkább kínálatot kérnek a szolgálatot. So we told him he's in the wrong place. Mondtuk neki, hogy hát akkor rossz helyen jársz. We already have God here. Megvan az Isten. Nem kell még egy. We're happy with the one we have. Elég az egy is. And so we asked him to leave. És akkor megkértük, hogy távozzon. He reluctantly went left. És akkor így nem volt túl lelkes, de végül elment. And I remember I was driving a Ford van, leaving the community. Emlékszek, hogy mentem ki autóval. And he was walking along the road. És akkor ő meg egyedül ment az úton. And he was hitchhiking. És stoppolt. I was hitchhiking. So we stopped, myself and another devotee, we picked him up. És akkor ott voltam egy másik baktából, és akkor megálltunk is fölve. And then he was again speaking that he was Jesus Christ. És akkor újra rákezdte, hogy ő Jézus Krisztus. So I remembered in the Christian tradition that Christ has the marks of the crucifixion on his hands. És akkor tudom a keresztény hagyományból, hogy Jézusnak a kezén vannak ilyen nyomok a keresztről. So the word is called stigmata. So let me see your stigmata, I said. És ezt úgy hívják, hogy stigma. És akkor mondtam, hogy mutasd meg a stigmát. You can show them. I think maybe there is something to this claim. Hogyha meg tudod mutatni, akkor lehet, hogy elgondolkozok rajta. So he went like this. I said, I didn't see anything. Nem láttam semmit. He said, I only showed it once. Ezt csak egyszer mutatom meg. So we thought it was better that he performed some austerity. És akkor gondoltuk, hogy lehet, hogy ráférni egy kis tanulmást. So since Christ didn't drive in Ford vans, we asked him to get out. És akkor ott ültünk Jézus, és akkor megkértük, hogy akkor szálljon. So when we nicely dropped him off the road. És akkor így szépen kihagyottuk az utcán. I remember I was also in Lubertaden. Emlékszek egy másik And some alkalommal, people were passing out flyers that Kalki has appeared in Pittsburgh, Pennsylvania. Kalki és volt egy pár ember, akik szórólapokat osztogattak, hogy Kalki megjelent Pennsylvániában. And he's having a satsang tonight. És aznap este lesz egy satsangot. So I told a few of his followers, it's a little early. Mondtam a követőinek, hogy kicsit korán jött. They said, this is going to be good. És akkor azt mondták, hogy hát ez a bali jogot. So we decided not to go visit Kalki. És akkor hát úgy döntöttük, hogy nem megyünk el megnézni Kalkit. And it was going on for a while. There were some meetings in Pittsburgh. Pittsburgh was about an hour drive from Lubertaden, so. And some devotees went, but they were so impressed by Kalki. És ez egy jó darabig ment a Pittsburgh, ez csak elég közel van Lubertadenhoz. Pár volt még el is ment, de nem nagyon tett rájuk még benyomást Kalki. So many incarnations. Nagyon sok Prabhupada said, every day coming from India, someone is coming to the West, another incarnation. Prabhupada azt mondta, hogy Indiából minden nap jön egy inkarnáció nyugodtan. This is coming. Ez a Kali-jugban. So many. Nagyon sokan van. I remember there was one very powerful yogi. Emlékszek, hogy volt egy nagyon hatalmas jogi. Powerful. He was born in India. Nagyon hatalmas volt, Indiában született. And he had the mystic power that when he spoke, he could attract people's minds so powerfully that when he spoke, the whole place would be completely silent and absorbed. Meg volt az a képesség, hogy amikor beszélt, akkor akik hallgatták, ők annyira elmerültek benne, hogy az egész közösség, az egész hallgatóság teljesen csöndben volt, és csak őt figyelte. Yeah, this power, Prabhupada speaks about this. It's mentioned in Bhagavatam. One can speak and attract the minds of others. Meg volt az a képesség, hogy amikor beszélt, akkor vonzott az emberek elméjét. Prabhupada beszél erről a vágott, nekik magyarázatát. He amassed a large following. És akkor így nagyon megkövette Indiában. And then he started criticizing some important Indian leaders of the past, Gandhi and others.
És akkor elkezdett amúgybeli fontos indiai politikusokat kritizálni, mint Gandhi. Became very critical of so-called people who were popular in the past. Nagyon kritikussá vált olyan személyekkel szemben, akik népszerűek voltak nyugaton. He became a little proud. Egy kicsit büszkévé vált. Because of his power. Az ereje miatt. It's like that. If you have power, you can become proud. Ez így működik, hogyha van valami hatalmat, akkor büszke leszel. But if you understand that power comes from Krishna, and Krishna can take the power away, and he can give the power, then you realize it's not your power, but it's Krishna's power coming by way of his mercy. That's all. De hogyha megérted, hogy a hatalmat az Krishnától jön, és ő képes elvenni azt, és képes adni egy másik hatalmat, akkor megérted, hogy ez mind Krishnához tartozik, és nem a tiéd. When Arjuna was lamenting the disappearance of Lord Krishna, he was speaking to Yudhisthira Maharaj. Amikor Arjuna miatt bánkodott, hogy az Úr Krishna elhagyta a világot, akkor beszélt Yudhisthira Maharajhoz. And he was describing that he has his powerful arms, his powerful bow Gandiva, his unlimited source of arrows, but still he was unable to defend some cavalier girls, women, against some Krishna's queens against the cavalier men who attacked him. She was defeated by some cavalier men. Semmilyen panaszkodott, hogy ha már megvannak az erős karjai, megvan a hatalmas gandívaija, és a kifolytatatlan tegeze, még mindig, miután Krishna elhagyta a világot, képtelen volt Krishna feleségeit megvédni pár egyszerű tehénpásztortól, legyőzték őt. So when Krishna left, he pulled the power away from Arjuna. Amikor Krishna eltávozott, akkor így az erőt visszavette Arjuna. Although he was a mighty warrior, he was unable to defeat even some cavalrymen in a fight. Habár egy hatalmas harcos volt, képtelen volt legyőzni pár tehénpásztort. The story illustrates how everything is really the mercy of the Lord. És ez a történet azt mutatja, hogy hogyan lesz minden az Úrnak a kegye. So this yogi, and then he became very powerful. És ez a jogi nagyon hatalmassá vált. Then he made a public challenge. És akkor csinált egy ilyen nyílt kihívást. Would you like to hear the challenge he did? Akarjátok hallani, hogy volt ez a kihívás? You sure? Biztos? Okay. He said, I can stay overnight with the most beautiful girl in the room alone and not be affected. Azt mondta, hogy képes vagyok arra, hogy a legszebb lányra eltöltsük egy éjszakát egy szobában, úgyhogy hatásokról rá. Public challenge. Ez volt egy nyílt kihívás. So, he said, okay, we'll give you a chance. So we'll see what you can do. Mondták, hogy jó, hát próbáljuk ki, meg tudod csinálni. So they found the best prostitute from Delhi. Megkerestük Delhi-nek a legjobb prostituáltát. And they had an overnight. És akkor így ott volt egy éjjel. The next morning he came out. És akkor másnap reggel kijött. He said, I have found a higher form of pleasure. És akkor azt mondta, hogy megtaláltam a nyílőnek a legmagasabb formáját. I have discovered something even better than the yoga process I was teaching. Felfedeztem valamit, nem jobb, de This is really yeah, this is a true story. I'm telling you. So he went to America. Ez egy igaz történet. The Americans don't know anything about yogis. This was back in the 60s. No, back in the 70s. És Amerikában az 70-es években voltak, hogy senki nem tudott semmit a jogikról. So he was preaching this sannyas yoga. És akkor a sannyas jogáról beszélt. That everyone is sannyas and sannyasinis. Mindenki sannyasi vagy sannyasi. And sannyasis and sannyasinis get together and they have some activity. És akkor a sannyasik, meg a sannyasinik legyenek együtt, és akkor együtt csináljanak And they egy chant some mantras. és akkor mondjanak közben mantrákat. And he taught this kind of yoga. És akkor azt gondolt, hogy ez egy joga. He amassed a big following. És nagyon nagy tömegkövető. People who came to him were very wealthy American people, middle class. És nagyon gazdag és középosztálybeli amerikaiak jöttek hozzá. He had all this money. És akkor az összes pénzüket megjöttek. 32 Rolls Royce cars. 32 Rolls Royce volt.
so many, I don't know what the word is, concubines. You know the word concubine? Forget it. No? Anybody know the translation of concubine? Nagyon sok élettársa. Yeah, girlfriends. Barátnők. Not exactly. So, and people were coming to me, he was teaching that sex and yoga Az emberek jöttek, hogy hallgassák a is the tanításokat. highest form of pleasure. Arról, hogy a nemi élet jogája az az elégedettségnek egy gyönyörűen legmagasabb formája. And I remember he was big in America, really big. He was on television, making appearances. People were coming to him, surrendering all their possessions and having sex yoga. És nagyon híres volt Amerikában a televízióban szerepel, nagyon híres emberek és követői voltak, jöttek, az egész vagyunkat nekiadották, hogy szexjogányok olvassanak. And then one day he gave a speech, public speech. Egy nap jött, és akkor egy nyilvános beszédet tartott. And he said something really, really horrible. Mondott róla nagyon-nagyon szörnyű. Before he was criticizing big people, now he was criticizing the wrong person. Korábban kritizált embereket, de most valaki rosszat kritizált. This statement finished it. És ez a kijelentés is véget vetett neki. He said the greatest illusion in mankind today is the idea of God. Azt mondta, hogy jelenlegi világban a legnagyobb illúzió az az, hogy az emberek azt hiszik, hogy van Isten. He declared it. Ezt jelentette ki. Now the biggest, most popular newspaper in America, USA Today, which is published in all the cities in America, put his picture with that statement on the front page. A leghíresebb amerikai napilap, amit az összes amerikai városban árusítanak, az ő fotóját és ezt a kijelentését tette az első oldalra. He said the biggest illusion in mankind today is the idea of God. Azt mondta, hogy a legnagyobb illúzió a jelenlegi társadalomban az Istennek az elképzelése. Right after that, his whole movement just started to fall apart. Nem sokkal ezután az egész mozgalom darabjaira hullott szét. And he lost everything. He had some scandals, and some of his top people turned against him. És elvesztett mindent, a vezető emberei közül sokan ellene fordultak. Then he was caught with tax evasion. Adó ellenőrzés folytattak ellen. They locked him in jail. Börtönbe tették. And deported him back to India. És utána vissza deportálták Indiába. And then he died. Aztán megtöltött. He died back in his hometown. A szülővárosában ott meghalt. And so his movement still goes on today. De még most is így él a mozgalma. There's a few of them around. Van egy pár központja. Australia is big. They have New Zealand, Australia, there's a lot of them. Okay? Ausztráliában is Új-Zélandon nagy központjaik vannak. And they have one problem. De van egy gondjuk, This sex yoga has produced too many kids. hogy a nem élet joga az túl sok gyerekkel jár. So now they do sterilization of the women in order to continue with the process of yoga. És akkor annak érdekében, hogy folytathassák a jogaikat, és sterilizálják a nőket. I've met some of them and they look really, really miserable. És találkoztam egyikükkel, és nagyon-nagyon elgyűjtötten nézett. Because sex life makes you miserable. Azért, mert a nem élet az egy elgyűjtött létez. The more you do it, the more miserable you get. Minél többet csinálod, annál több tökéletlen lesz részed. So this is the modern day, incarnations in yoga. Ez a modern világ az inkarnációja és jogi. There was another one in America, I remember. Volt egy másik is Amerikában, When I first joined the Hare Krishna movement, amikor még először csatlakoztam a Hare Krishna mozgalomhoz. I was out in one city in America, which was called Denver, Colorado. És Denverben, Colorado-ban voltam egy városban. And right near Denver is a small city called Boulder, Colorado, where all the yogis from America, from India, would have their ashrams in this one place. És Denverben van egy kis városrész, ahol nagyon sok indiai joginak vannak különböző ashramjai. So, I was in this one ashram, and I was sitting there, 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 and I
There was this one yogi. He was about 11 years old. Volt egy jogi, kb. 11 éves volt. And he said he was Krishna. És azt mondta, hogy ő Krishna. And he dressed up as Krishna. És úgy is öltözött, mint Krishna. Peacock feather, Által, yellow dhoti, sárga dhoti. you know, the mascara. He looked like Krishna. Úgy nézett, mint Krishna. Cute little boy, 11 years old. Egy ilyen aranyos kis 11 éves gyerek. His mother was his sponsor. És az anyukája volt a She szponzorja. started from India. Ő indiai volt. He started a movement Ő kezdte a mozgalmát. and became pretty popular. És nagyon népszerűvé vált. And he would give you the power. És akkor őt adta egy az erőt. He would touch you on your head Megérintette a fejedet. and then something would happen. És valami történt. I don't know, I never got touched. Nem tudom, hogy most sose érintett meg engem. But people would say, De az emberek így reagáltak. they would see all kinds of lights and stars and bells would go off. Mindenféle fényeket, meg csillagokat, meg szikrákat láttak. So he said he was Krishna. És azt mondta, hogy ő Krishna. So, you know, Prabhupada was around that time. És abban az időben Prabhupádot volt a környéken. So the boys were telling him about Prabhupada, telling Prabhupada about him. És akkor a bakták meséltek Prabhupádnak őről. Prabhupada said he's the number one rascal. És Prabhupád azt mondta, hogy ő egy első osztályú az ember. Prabhupada said you should kick on his face, Prabhupád azt mondta, hogy azon kell rúgni. you should pass urine in his face, Be kell pisülni az arcán. and you should throw a pie in his face. És meg kell... You know, a pie? meg kell ilyen tortát kell dobni az arcába. So one devotee thought this is Prabhupada's instructions. Hát ez Prabhupád is az őre. So one time we had a gathering. Akkor volt egy ilyen... It was a large gathering of his followers. A követőinek volt egy And ülés. each devotee sat in the first row. És ez a volt beült az első sorban. He had a big pie. Sorban lenne torta. So God came through, Krishna came out on the stage. És amikor Krishna kijött a színpadra, As soon as he came out, guys, this is really good. He took this pie and went right in his face in front of all of his followers. fogta ezt a tortát, és bevált az arcába az összes követőjének a szeme láttára. And the followers didn't tolerate that. És a követők nem tolerálták ezt. So they jumped on the door and beat him up on it. Fölüláltak, és így jól megverték ezt a tortát. And they said to him, why did you do that? És akkor kérdezték, hogy miért csináltad ezt? He said, he's God. És akkor azt mondták, hát ő Isten. He's God. Why didn't he stop me? Hogyha ő Isten, miért nem állított meg engem? And they said that was his lila. És akkor azt elbeszéltek, hogy ez az ő lilája. And then later he had some problems. Aztán később nekik is volt egy kis His probléma. brother said he was Krishna and not him. Testvére azt mondta, hogy igazából ő Krishna, és nem ez a másik. So, and then his mother started to support his brother, so there was an argument between who was actually Krishna. És akkor az anyag elkezdte inkább a testvérét támogatni, és akkor így ketten elkezdtek vitatkozni, hogy melyik Krishna. And they went to court. És elmentek a bíróságra. They went into the courts of India. Elmentek az Indiában. And after going through a few courts, one judge said, this is ridiculous. They just threw up on hands. És akkor pár bíróság után végre az egyik bíró azt mondta, hogy ez egész nevetséges. So we weren't sure which one was the real Krishna. Nem fogjuk eldönteni, melyik az igazi Krishna. First get experiments. Lehet, hogy csak egy kiterjedés volt az egyik. He's still around, this person. És ez az ember mindig Because he was like 11 years old back in the 1970s. A 70-es években volt 11 éves. Now he's in his 50s. Szóval akkor most már 50 körül van. And he lives in California. Kaliforniában él. Good place for God to stay. Ez egy jó hely Istennek. Pretty warm here. Jó melegben. And he wears a suit and tie. De most már öltönt és nyakkendőt volt. He got rid of his goat. Elmondta a sárga gódiát. And he still has a little following. De He's még preaching something different now. mindig van egy pár követője, de most már valami más prédikel. So this is going on. There's so many like that. Ezek a dolgokban nagyon sok ilyen van. So many. So this age is just full
That's why we call the age of what? What is the two characteristics of this age? Ennek a kornak a két jellemzője. Quarrel and hypocrisy, lying and cheating. Vita és a csalás. So it's very difficult to preach in this age because people accept the real thing as something unreal or don't understand what is the real thing. And if you give them something cheap, they like it. Nagyon nehéz ebben a korban prédikálni, mert az igazi dolgokat az emberek hamisnak fogadják el, de ha valamit nagyon olcsón látsz, akkor úgy gondolják, hogy az az igazi. You promise sense gratification and religion together, good package. Úgy gondolják, hogy az érzékkielégítés és a vallás egy csomagban, ez nagyon jó. Prabhupada said, when I came to America, I was thinking, I have to tell these Americans no illicit sex, no intoxication, no meat eating, and no gambling. Prabhupád mondta, hogy amikor eljöttem Amerikába, akkor azon gondolkoztam, hogy majd azt kell mondanom nekik, hogy nincs húsevés, nincsenek kábító mámorítószerek, nincsenek szerencsejátékok, és nincs tiltott lenni. And they will say to me, Swamiji, go home. És azt fogják mondani, Swamiji, menj haza. He said that when he first arrived. Ezt mondta, amikor először jött. And then he said, well, let me try it anyway. De végül úgy gondolt, hogy azért megpróbálom. And some hippies came forward. És végül egy pár hívjából eljött. Prabhupada was preaching to this one rock and roll group. Prabhupád prédikált egy rock and roll The csapatnak. 60s in America was a crazy time. People were just into everything and anything. 60-as évek Amerikája nagyon örült volt, az emberek mindenre hajlandóak voltak. So some of the hippies that were coming to meet Prabhupada, they would bring some of their friends. His friends were rock and roll groups or some kind of stars on the hippie scene. És akkor Prabhupádhoz eljöttek a hippik, és akkor elhozták a barátaikat is, akik zenészek voltak, ilyesek. They brought this one rock and roll group. És akkor elhoztak egy ilyen zenészek. Prabhupada was preaching no illicit sex. És akkor Prabhupád prédikált erről, hogy nincs tiltott lenni. They said, better we die than no sex. És azt mondták, hogy hát akkor jobb, ha meghalunk, hogy nincs mennyire. He said, to live without sex is worse than dying. That's what they said to Prabhupada. Ezt mondták Prabhupádnak, hogy nem nélkül élni, az rosszabb, mint a halál. So this is good. Very difficult. Ezek a jókat nagyon nehéz. So on all levels, there's contamination, degradation, what we say. To find genuine religion, or to find genuine people who are interested in genuine religion is very, very rare in this age. Minden szennyezett és degradált, és találni egy megfelelő vallást, vagy olyan embereket, akik hajlandóak arra, az nagyon-nagyon nehéz. So we have to preach. De prédikálunk kell. Anyway, we don't compromise. Prabhupada says never compromise. És Prabhupád azt mondta, hogy sose kössetek kompromisszumokat. Prabhupada would preach and he would adjust his principles according to the audience, time, place, and circumstance, but he would never compromise the philosophy. Prabhupád akkor prédikált, hogy mindig hozzáigazította a mondani valóját a hallgatósághoz, de sosem kompromitálta a lelki elveket. To say you're a fool in nice words is the art of preaching. Amikor azt mondod valakinek, hogy bolond, de kedves szavakkal, az a prédikálásnak a művészete. And that's what Prabhupada did. He was able to say, of course he was very strong in many ways, but serious people understood that what he was saying was actually the absolute truth. És ő a Prabhupád ezt csinálta. Persze ő nagyon hatalmas volt, és az intelligens emberek képesek voltak megérteni, hogy itt van az abszolút igazság. Kali was a dark age. Kali egy sötét korszak. But there's one light. De van egy fény. Two lights. But there's both the same light with two different, what we say, bulbs. Két fény van, igazából ez egy fény, csak más szögből világítani. What is that? The holy name? And Srimad Bhagavatam. Mi az? A Szent Név és a Srimad Bhagavatam. Distribute the message of Srimad Bhagavatam and inspire people to chant Hare Krishna. Hozzátok a Srimad Bhagavatamnak az üzenetét, és lelkesítsék az embereket, hogy énekeljék a Hare Krishnát. By presenting the philosophy and encouraging people to chant Hare Krishna, using whatever tactics you have to get them to chant, then gradually
they'll become a little purified and they can start to understand real religious principles. Bemutatva a filozófiát és lelkesítve az embereket lényegeit Hare Krishnát, bármilyen eszközzel is, ami rendelkezésünkre áll, az végül megtisztít bennünket és segít abban, hogy megértsük az igazi vallásos elveket. As long as people are eating meat, are engaged in similar activities, or connected with counselor, you can never understand religious principles. Amíg az emberek húst tesznek, vagy olyan tevékenységbe foglalják el magukat, ami a tehenek megülésével kapcsolatosak, sosem lesznek képesek megérteni a vallás elveit. So our business is not to stop people from eating meat, our people is to get people to chant Hare Krishna. A mi dolgunk az nem az, hogy megállítsuk, hogy húst legyenek, hanem rávetjük őket valahogy, hogy énekeljék a Hare Krishnát. As soon as they chant Hare Krishna, their spiritual life has begun. Mert amíg elkezdik a Hare Krishnát énekelni, a lelki élet elindul. Nama Chaitanya Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purya Sudya Nitya Mukta Vidnatam Nami Namina. Purya is complete. Sudya is pure. Nitya is eternal. And Mukta, it has nothing to do with anything material. Teljes, tiszta, örök, és nincsen kapcsolat az önművával, ez a Szentének a leírása. And Vidnatam Nami is he who is named. Nami is the name, and Nama is he who is named. So Nami and Nama, Krishna and his name, no difference. A Nama az a név, a Nami az pedig akinek a neve, és ez azt jelenti, hogy Krishna és az ő neve különböznek. No difference between Krishna and his name. Nincs különbség Krishna és az ő neve között. But there's one difference. Van egy különbség. The mercy of the name is more merciful than Krishna himself. A névnek a kegye az hatalmasabb, mint Krishnának a kegye. Krishna's name is even more merciful than himself. Krishnának a neve kegyesebb, mint Krishna maga. Therefore, what Chaitanya is the mercy incarnation of Krishna, distributing that mercy everywhere. Ezért az Úr Chaitanya, aki Krishnának a kegye inkarnációja, ő az, aki a szentelmet osztja. This is the only hope for Kali Yuga. Ez a Kali Jugában az egyetlen remény. People who chant Hare Krishna. Hogy az emberek valahogy elkezdik a Hare Krishnát énekelni. And as Prabhupada said, then the face of the earth will change. Prabhupada azt mondta, hogy a Földnek az arca meg fog változni. And people will stop their sinful activities. És az emberek abba fogják hagyni a bűnös tetteknek a gyakorlatát. Prabhupada told the American government, some of the leaders there, that you're making so many policies to get people off drugs, but all we did was get them to chant Hare Krishna, and then automatically they give up their drug habits. Prabhupada egyszer beszélt egy amerikai képviselővel, és mondta neki, hogy annyi fáradoztak azon, hogy az embereket leszoktassák a drogról, pedig csak annyit kéne csinálnatok, hogy rávedítek, hogy énekeljék a Hare Krishnát, akkor azonnal leszoknának. Bring in the light, the darkness goes. Hogyha hozod a fényt, akkor a sötétségnek egyből vége. So the problems with Kali Yuga are so many. Kali Yugának nagyon sok problémája. There's unlimited list of difficulties, problems, deficiencies, anomalies. Végtelen listát írhatunk a gondokról, nehézségekről, akadályokról. De énekeljétek a Hare Krishnát, és terjesszétek a Szent Nevet. Any questions? Kérdés? Yes. Thank you, Maharaj. Can you explain how the holy name is one less than Krishna? What's the difference? El tudnád mondani, hogy a Szent Név miért kevesebb, mint Krishna? If you offend Krishna, Hogyha megsérted Krishnát, there's offenses in deity worship, hogyha van egy sértés a Múlt imádatban, there's offenses in chanting the holy names. van sértés a Szent Név éneklésében is. There's also Dhamma Aparad. Van Dhamma Aparad. So these aparads can be, the reactions to these offenses can be destroyed and completely eliminated by chanting Hare Krishna. És ezeknek a sértéseknek a visszahatásai teljesen el lehet tüntetni a Hare Krishna éneklésével. So if you commit an offense, then you go to Krishna and ask for relief of the offense, and he says, chant my name.
Hogyha elkövetsz egy sértést, és oda mész Krisnának, és azt mondod, hogy kérlek, szabadíts fel ettől a sértéstől, azt fogja mondani, énekelni nevem. So the holy name can relieve all the reactions of all offenses except one offense. A szent név minden visszahatásról meg fog bennünket szabadítani, kivéve egyet. If one commits Vaishnava Aparad, even when chanting the holy name, you can't get rid of that offense. Hogyha valaki Vaishnava Aparadot követel, akkor a szent név akkor nem fog feloldozni. One has to humbly submit themselves to the person they offended and beg forgiveness and then chant the holy name also. Hanem akkor alázatosan kell könyörögni ahhoz a Vaisnavához, akik megsértettünk bocsánatért, és énekelni kell a Hare Krishnát. So the holy name can relieve all the offenses. A szent név minden nehézségtől meg tud bennünket szabadítani. That's why it's more merciful than Krishna. Ezért kevésebb, mint Krishna. Krishna is merciful, and his name is not different, but he invests an extra feature of his mercy in his name. Krishna is kegyes, de egy különleges energiát ebben a nevével. Of course, we shouldn't take advantage of that. Persze azt nem szabad kihasználni, Commit offenses and then chant. hogy sértést lehetünk elvésztelni, és házunk. If one is consciously committing offenses and thinking by chanting I can get relief, then that is the seventh offense of the holy name. Hogyha valaki bűnösleteket követel abban a reményben, hogy majd a szent névvel meg tudja magát tisztítani, az a szent névvel elkövetett hekedését. Sitting on the strength of the holy name. Ezt úgy hívják, hogy így kihasználni a szent néveit. But if one accidentally or out of habit commits an offense, then one simply chants the holy name, and the offense can be destroyed. De hogyha véletlenül vagy valami rossz szokás hatására követünk el sértést, akkor énekelnünk kell a szent nevet, hogy megszabaduljunk a visszahatástól. That's the mercy of it. Ez a névnek a kegye. What's our hope? Mi lehet a reményünk? We always commit offenses. Mindig sértéseket követünk el. So it's very easy to commit offenses. Nagyon könnyű sértést Very elkövetni. difficult not to commit offenses. Nagyon nehéz nem elkövetni sértéseket. But therefore, because we're chanting, we're getting the relief from those offenses. De amikor éneklünk, akkor így megszabadulunk ezektől a So sértésektől. one should be very careful in associating with Vaishnavas not to commit that offense, because that offense is not easy to get free from. És nagyon óvatosan kell lennünk a Vaishnava társaságában, mert az a sértés, azt nagyon nehéz kijavítani. There's so many offenses. There are 64 mentioned in the Bhagavad Nectar of Devotion. Nagyon sokféle sértés van, 64-et említ meg az odaadás nektarban. It's easy to commit offenses. Szóval könnyű sértést elkövetni. If you pay your obeisances using one hand, then that's an offense. Hogyha úgy ajánlod a fordulatodat, hogy csak az egyik kezedben a rend, az már egy sértés. All hands have to press the floor. Mind a két kezemet érinteni kell a földön. Simple little things, so slight offense. Egy ilyen egyszerű kis dolog, és akkor ez egy sértés. If you chastise somebody in front of the deities, that's an offense. Ha valakit megszítsz a múltik előtt, az is egy sértés. If you talk loudly in front of the deities, that's an offense. Ha hangosan beszélsz a múltik előtt, az is egy sértés. Of course, nobody does that here. Sometimes I've seen somebody's on the other side of the temple. Persze itt senki se csinálja, de én látom, hogy valaki ott van a templom egyik végébe, és így átkiált a másik végébe valakinek. Can't do that. Ilyet nem szabad csinálni. There's a bell on the door. Van egy csengő az ajtón. It's supposed to ring Azon csengedni kell. to announce your arrival at the Krishna's house. Hogy bejelentsd, hogy beléptél Krishna házában. If you fail to do that, or if you fail to knock on some places they just knock, És ha ezt nem csinálod, hogy nem kopogsz, that's the offense. az is egy sértés. It's easy to commit that. Therefore, the mercy of the holy name is so great that these offenses are easily wiped away. Nagyon könnyű sértést elkövetni, és azért kevésebb a szent név, mint Krisnából, hogy ezeket minden mossa. So many things. Nagyon sok ilyen dolog van. If you're on the altar and it's dark, you can't pay your obeisances in
fent az oltáron sötét van, akkor nem ajánlhatod a hódolatot, hogy sötétben nem szabad a hódolatot ajánlani. The light out first. Hanem először meg kell fénykelteni. So Krishna can see you. Akkor Krishna tud látni téged. This is not an offense, but this is another one is a breach of etiquette. Ez nem egy sértés, hanem az etiketnek a követése. When the curtain's open for reading darshan, Hogy amikor kinyílik a függöny, vagy megkapod a múltét a darsanját, you stand there and you read Krishna, and you bring relationship. hogy akkor állsz, meglátod Krishnát, és utána ajánlod a hódolatodat. Look at the deity's feet, you bring your eyes up to the face, back down to the feet, and then you offer your relationship. That's the etiquette for reading the deities. That's not an offense if they don't do it, but it's a breach of etiquette. Először ránézel a múltét lábára, aztán így emeled fel a tekintetedet, aztán pedig újra rálábokhoz, és utána ajánlhatod a hódolatodat. Ez nem egy sértés, hanem ez az etiket. Curtains open and the boys go, right. Az van kinyílik a függöny, és így belőle a hódolatot. Krishna says, where are they? Krishna meg azt mondja, hogy ezek hol vannak? They're down there. So when the curtains open, you're supposed to greet Krishna. Amikor kinyílik a függöny, akkor kell üdvözölni Krishnát. And then you bring Krishna. És utána ajánlani a hódolatodat. That's just an, that's not an offense if they don't do it, but it's not the etiquette. Ez nem sértés, Just die on the floor. de nem ez az etiket, hogy valaki csak így leugrik a földet. And three things you say to Krishna when you're taking darshan. És 3 dolgot kell mondani Krisnának, amikor darsanot. You say, my dear Lord, I'm so fallen. Kedves Uram, annyira elesett vagyok. And you describe how fallen you are. És akkor elmondhatod, hogy mennyire elesett. Then you start speaking about some of Krishna's wonderful qualities. És utána lehet beszélni Krisnának valamelyik csodálatos tulajdonságáról. Say something to glorify Krishna when you see him. Mondani valamit, ami dicsőítjük, amikor látjuk. Like, oh, you look so nice today. Valami ilyesmit, hogy milyen jól nézel ki ma. You're always looking nice, but today you look special. Mindig nem jól nézel ki, de ma nagyon jól nézel ki. Krishna's a person, he likes that. Krishna egy személy, ő szereti ezt. Somebody comes up to you and says, boy, you really dress nice today. Ha valaki odajön hozzád, és azt mondja, hogy hát nagyon jól nézel ki, nagyon szépen amikor öltözöl. Big sari she has. Nagyon szép rózsaszín szárig van. It's really nice. Nagyon szép. So somebody says, oh, you look so nice today. Valaki jön és azt mondja, hogy nagyon jól nézel ki. You don't say, Nem tudsz elmenni, you smile. hanem mosolyogjuk hozzá. So Krishna likes when you say something like that. Krishna is szereti, hogy ilyeneket mondom neki. When you say you think of some of his pastimes and you mention his glory, something. Vagy pedig erről a kedvelés említeni, amely dicsőségéről szól. And the third thing is, my dear Lord, please engage me in your service. És a harmadik dolog, hogy kedves Uram, kérlek foglalj le a szolgálatodban. These are the 3 points of darshan. I'm fallen, you're glorious, give me service. Ez a 3 dolog, hogy darsankon mondunk. Én elesett vagyok, te dicsőséges, kérlek adj nekem szolgálatot. That's why the mind is engaged while taking darshan. Így foglaljuk le az elmét, amikor az Úr darsanját kapjuk. Nem pedig így. You don't do that. Persze, ti ezt nem csináljátok, nem ilyen előfordul. It's like recognize their presence. Rá kell jönnünk, hogy ők itt vannak. It's just always glorious. És nem mindig dicsőséges. Okay, does that answer your question? Válaszoljuk kérdésre.